Sziasztok, jó reggelt! Ez itt a Nagy Nia otthonos csoportos reggeli bejelentkezésünk. Mondtam nektek, hogy ezen a héten én vagyok a hetes, és azt gondoltam, hogy ma reggel a reggeli beköszönések nagy szakértőivel, a férjemmel fogok Lovász Lászlóval táncolni. Egyrészt, mert hétköznap mi nem nagyon tudunk hajnalban együtt lenni, mert mikor kezd? 4:30, igen, és aztán megy is be a rádióba, másrészt szóval mi régen mindig azt csináltuk, reggel ilyenkor együtt kávéztunk, hát azt gondoltam, hogy ma reggel együtt fogunk akkor itt táncolni. Kicsit úgy vagyunk vele, vagy hát szerintem olyan úgy családtagjaink, mint a Kalambó felesége, beszélünk róluk, és aztán senki nem látja őket, és akkor tegnap meggyőztem, hogy ma mutassa meg magát. Na jó van, akkor táncoljunk. Hello. Férj! Y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock. Elmegyünk kávézni. Sziasztok!